Szeretettel üdvözlök ismét mindenkit a Taxon on the Roadon. A mai napon, ezen a gyönyörű 36 fokos napon bent voltam a belvárosban, át kellett mennem az egész városon. Méghozzá azért, hogy a Nortemzi-vel tudjak találkozni, ők egy szoftverfejlesztő cég, akik a robotkutyákra fejlesztenek szoftvereket. A CyberGuard-dal együtt voltam, akik szintén érdeklődnek ez iránt biztonságtechnikai integrátor cég révén. Bemutatásra került egy olyan robot, aminek az autonóm működésén dolgozik jelen pillanatban a Nortemzi, amivel nagyon sok olyan projektet meg fogunk tudni valósítani, ahol autonóm működésre van szükség. Eljátszottunk vele, megbeszéltük az üzleti dolgokat, illetve nagyon sok olyan dologról volt szó, aminek a gyümölcsét majd az ügyfeleink fogják megkapni, illetve learatni. További híreket majd itt fogunk közölni ezen a csatornán.